Sziasztok! A mai videóban a határozott névelő kiejtéséről fogunk beszélni. A határozatlan névelő tulajdonképpen háromféle kiejtéssel tudod kiejteni. Nyilván most arról nem beszélve, hogy a kiejtés ez egy nagyon egyedi, személytől is függő dolog, illetve földrajzi tartózkodástól is függhet, hiszen nyilván egy skót vagy egy ausztrál másképp ejt bizonyos szavakat, mint egy angol vagy egy amerikai. Ebben a videóban most az amerikai-angol változatokról lesz szó. A kiejtést azt határozza meg, hogy az adott szavunk mással hangzóval vagy magánhangzóval kezdődik-e. Mással hangzó esetén a brit the fogjuk ejteni, ez tulajdonképpen egy ilyen furcsa D betű, de erről még beszélünk később. Nézzünk egy-két példát. The car, az autó. The pen, a toll. The dog, a kutya. Most erre van egy másik kiejtés is, ami igazából csak az amerikai és az angol kiejtésbeli különbség. Tehát az amerikai úgy ejti, hogy the. Tehát egy kicsit ilyen A betűsebb. The. The car. The pen. The dog. Míg az előző britnél the volt, az amerikai inkább A betűsebb. És akkor most következzen a harmadik kiejtés, ami miatt a videó elején 3 kiejtési módot említettem. Magánhangzók esetén a kiejtés nem the, hanem the. Tehát itt nem ő betűnek, vagy A betűnek, ha amerikairól beszélünk, hanem I betűnek fogjuk ejteni. The earth, a föld. The elephant, az elefánt. The apple, az alma. The end, a vége. Végül nézzük meg, hogy ezt a furcsa D betűt hogyan is kellene ejteni. Tehát kezdésnek ejthető D-nek, amíg gyakorolod a kiejtést, az elején teljesen rendben van, viszont amikor D betűt ejtesz, az történik, hogy a nyelvet hegyét hozzáérinted a felső metszőfogad belső oldalához. Itt viszont egy picit más dolog történik. Itt az van, hogy kidugod a nyelvet hegyét, és megérinted a felső fogakat, majd finoman, puhán kifújod a levegőt, úgymond krász egy rezgést a levegővel, mintha valami darázs vagy légy repkedne a szobában. És átmentem légybe.